Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket. Egy kis asztrológiai előrejelzéssel készülök most nektek. Júliusra, augusztusra, illetve a kora őszre szeretnék egy picikét előre tekinteni. És miért most? Azért, mert július 6-án, azaz így gyakorlatilag holnap lesz egy eléggé erőteljes újholdunk, és ezután az újholdat követően azt lehet mondani, hogy még nagyjából 2 hetünk van az évnek a nagyon pozitív fényes felében, és utána át fogunk lépni egy nagyon-nagyon más, jellegzetesen más időszakba, mint amiben eddig voltunk az év során. És ez hát nem jelent igazából problémát, de azért azt tudni kell, hogy általában a tevékenységeinknek a megkezdési időpontja az általánosságban véve kihatással van az egész tevékenységre. Ami azt jelenti, hogy ha valamit az évnek a fényes felében kezdünk el, tehát lehetőleg a téli napfordulótól a nyári napfordulóig, illetve azt követően még van egy kis időnk nagyjából a monszun időszakáig, a csaturmász időszakáig, akkor azt lehet mondani, hogy ez egy ilyen jó lökettel induló, pozitív, fényes, jó jövőt ígérő dolog. Ez különösen igaz házasságra, házépítésre, különösen igaz a vállalkozásépítésre. Ha könyvet szeretnél írni, hogyha új terméket szeretnél felfedezni és bevezetni, hogyha egy új, épületet választasz a már meglévő cégednek, új székhelyed lesz, vagy bármilyen dolog, ami új, és hosszú távon szeretnéd, hogy ez sikereket és eredményt adjon neked, akkor ezt érdemes általában az évfényes felében elkezdeni. Az évfényes fel már nem tart sokáig, itt július 17-én lesz nekünk majd egy nagyon fontos napunk, ehhez az úgynevezett Szájana Ékásájana, vagy Szájana Ékádaszi, ami azt jelenti, hogy az a nap, amikor az Úr Visnu lepihen aludni. És néhány napra rá elkezdődik hivatalosan is a csaturmászjának az időszaka. Ez Indiában egyértelműen a monszunnak a 4 hónapos időszaka, még úgy is, hogy a különböző területeken van egy kis különbség, hogy mikor érkezik meg, ugye Dél-Indiában már megérkezett, Delhibe csak most ezen a héten érkezik nagyjából, és vannak olyan zónák, ahová még nem érkezett meg ugye a nyugati parton teljes körülön a monszun, de hogy ebben a 4 hónapban, ebben általánosságban véve mindenhová eljut. És hát a kérdés az, hogy itt Európában nekünk mennyire kell ezzel foglalkoznunk, hiszen itt Magyarországon júliusban és augusztusban nagyon fényes az idő. Tehát nagyon meleg van, nagyon jó idő van, és nincs monszun. Az nekünk inkább előtte volt, májusban, illetve júniusban. Úgyhogy én azt szoktam mondani, hogy itt Magyarországon azért hely-időkörülmény itt annyira nem fontos, mint mondjuk Indiában, de azért, hogyha valamilyen fontos dologba szeretnétek belekezdeni, akkor ezt érdemes már inkább egy picikét korábban megtenni lehetőség szerint, még a következő hetekben. És hát talán ami emellett nekünk nagyon-nagyon fontos, az, hogy most itt július 6-án egy úgynevezett Punarvásu naksatrás újholdunk van. Ez a naksatra, ez egy kedvező naksatra egyébként, és erősen kapcsolódik az Úr Rámacsandrához, úgyhogy ez is egy sikeres és napos naksatra, azt lehet mondani, és kap is egyébként egy jupiteri energia, és kap is egy kis fényszöget még egy jupiteri naksatrából, a Szaturnusztól. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy holnap egy egészen jó napunk lesz, és ez a jó nap ez leginkább arra való, hogy azokat a dolgokat elkezdjük, vagy azokat a dolgokat megcsináljuk, amiket már egyszer megpróbáltunk, de akkor valamiért feladtuk, és nem sikerült. Tehát valamit újra megpróbálunk, visszatérünk, bármilyen nehézségek árán, bármilyen hosszú ideig elhanyagoltuk, bármennyire levettük a terítékről azt a dolgot, most még ezt még egyszer megpróbáljuk. És most ez egy nagyon jó időszak lesz a következő 2-3 hétben, hogy még azokat a dolgokat beiktassuk, amelyek igazán fontosak nekünk. Már igazából egy 10 nap múlva, július 15-től elkezdődik az a nyári, forró fényszög,
amelyet már említettem nektek igazából tavaly decemberben is a különféle hangelőrejelzésekben, illetve írásos előrejelzésekben. Ugye ez a forró hatás, ez úgy indul el, hogy a Mars nagyon erősen megközelíti az Uránusz bolygót, ami ugyan egy külső bolygó, de eleve egy nagyon forró naksatrában, a kritikában találkoznak a naphatása alatt, és éppen, hogy csak elhagyja őt, utána pedig gyakorlatilag ráközelít majd a Jupiterre, ez pedig a Rohini naksatrában lesz, aminek szintén van egy nagyon fontos jelentésköre. Most kezdjük az elején, tehát azzal, hogy már ezekben a napokban már a közelébe húzódott a Mars az Uránusznak, például nem tudom, láttátok-e, de egyszerre több vulkán is kitört, mint például az Etna, és ez nem csak a vulkánkitörésekre igaz, hanem általánosságban véve földrengéseket, hirtelen jövő viharokat, tájfunokat és eléggé pusztító tájfunokat fogunk látni világszerte. Ez természetesen mindig a klímától és az adott égövtől függ, hogy mit. Tehát nem Magyarországon lesz ugye tájfun vagy ciklon, de Magyarországon is lehetnek villámárvizek, lehetnek nagyon erős villámtevékenységek, lehetnek nagyon erős viharok, ugye különösen a villámcsapás által mondjuk házaknak a kiégése és ilyen dolgok, úgyhogy ezekben a hetekben eléggé vigyázni kell. Ők egyébként igazából az ő hatásuk az úgy fog bepontosodni, hogy nagyjából 15-ére ők már teljesen exaktul együtt állnak, és utána hál' Istennek a Mars egyébként nagyon hamar elhagyja az Uránusznak a társaságát. Ez azért fontos, mert közben más szembenállásokkal is fogunk találkozni az égen, Nap-Plutó, illetve Merkur-Hold ellenállás, szembenállás lesz, ami általánosságban véve bizonyos országokban a politikai helyzetnek a kiéleződését jelenti. Ugye már itt fél éve pedzegetem ezt a dolgot, hogy a jupiteri naksatrák és a Jupiter maga, illetve a napnak az érintettsége okán világnak a vezetői, nagy és neves politikai vezetőinek a cserélődése, akár az, hogy önként feladja ő a szolgálatát, akár az, hogy teljesen derültékből sose gondoltuk volna, de nem szavazzák meg őket, akár az, hogy ugye a világnak a vallási vezetőinél, nagy vallási vezetőinél, vagy olyan országokban, ahol szinte, hogy fanatikusan, egyfajta ilyen vallásos fanatikussággal követnek egy politikai vezetőt, akkor ezekben az országokban találkozhatunk hirtelen nagy fordulatokkal és meglepetésekkel, és természetesen azért azt is tudjuk, hogy itt ugye főleg bika és ikrek országok vannak a terítéken, ezek vannak így érintve, tehát biztosan tudjuk azt, hogy Irán, illetve Irak, Egyiptom, valamint Amerika, az Egyesült Államok, az mindenképpen érintett lesz. Én azt gondolom, hogy az Egyesült Államoknak az elnök választása előtt most lesz az a következő 6 hét, július közepétől úgy szeptember elejéig, amikor így a legforróbb viták lesznek, a legcsúnyább támadások és harcok, és a Közel-Keleten pedig számíthatunk egy nagyon-nagyon kiélezett, csípős, forró politikai helyzetre, ami miatt kisebb lokális háborúk, illetve állóháborúk kialakulhatnak. Természetesen eddig nagyon jó volt egyébként Magyarországon az, hogy hirtelen sok volt az eső és a csapadék, ami több évnyi problémát pótolt, de most azt fogjuk tapasztalni, vagy azt fogjuk látni ezzel szemben, hogy ahogy eddig a víz volt az úr, addig most a forróság lesz az úr, tehát július közepétől nagyjából szeptember első-második hetéig kell számítani egy ilyen 6-8 hétig tartó, nagyon hevesen forró, száraz időszakra. Lesznek benne esők, és például nyilvánvalóan itt is van különféle ugye klímák, tehát például a monszunövezetben, akár csak Indiában, vagy Közép-Ázsiában, ott azt fogjuk tapasztalni, hogy lesznek részek, ahol nagyon nagy lesz a szárazság, és a monszun szinten nem érkezik meg, illetve lesznek kiegyenlítetlenül olyan részek és olyan szakaszok, ahol meg a monszun mondhatjuk azt, hogy több évnyit így bepótol, és ezáltal ilyen pusztító esőzések és árvizek lesznek. Sajnos ez mind a Mars-Uránusz, illetve a Mars, amikor a Jupiter közelébe kerül, akkor a víznek ezt a pusztító oldalát tudja kihozni, de azért többségében inkább egyébként a forrósága jellemző.
És hát ami nekünk még nagyon fontos, hogy amikor a Mars beírja a Jupitert, akkor a Rohiniben járunk, ez azért fontos nekünk, mert egyébként itt ebben a zónában ez az ikrek-zodiákus bika csillagkép, jó? Tehát, hogy a védikus nyugatit, hogyha a két szisztémát így együtt vizsgáljuk, hogy itt azt tapasztaljuk, hogy nagyon jól tudnánk most dílelni földbefektetésekkel, pénzügyi befektetésekkel, mezőgazdasághoz kapcsolódó munkákkal, és az élelmiszertermelés lenne terítéken. Ez a kérdés, hogy mi lesz a világ élelmiszerellátásával, az emberek élelmiszerellátásával, és azt hogyan lehet jól megcsinálni. És most azt fogjuk tapasztalni, hogy ez a Mars-Jupiter így együtt, ugye 12 év után, ők itt azt hozzák, hogy hoppá, bizonyos zónákban, például közel-keleten a forróság miatt kiszárad a termés, más helyeken meg a pusztító árvíz és az esők miatt kifordul a termés. Jó, tehát sajnos ezek a dolgok így unblock egy kicsikét így bekavarhatnak a következő hetekben. Jó, ez lesz egy ilyen feszültebb dolog, és természetesen feszülten is reagálhatunk, a lehetőség szerint mindenki nagyon vigyázzon a vállára, a nyakára, a torkára, a mandulájára, pajzsmirigyre és a mandula betegségekre érzékeny emberek, szájon át, különféle torokgyulladásokra, nagyon szenzitív emberek. Valószínűleg fogunk látni egy ilyen nyári torokgyulladásos vírus hullámot is a világban, ami hirtelen fut, és szerintem nem kellett volna nagyon megijedni, de hogy ezzel is fogunk látni egy ilyen keményebb pár hetes hullámot, és akkor ez egyébként lecseng, tehát ez nagyon-nagyon szépen lecseng, el fog kezdődni majd a csaturnász időszaka, és akkor még azt lehet mondani, hogy talán az augusztus lesz a legbizonytalanabb hónap, egészen decemberig, jó? Tehát, hogy az augusztus elején fogjuk azt látni, hogy szépen majd elindul a Merkur ismét egy retrográd pozícióba, olyan helyen lesz retrográd, hogy közben nagyon közel lesz egy szuper erős naphoz, tehát ő meg is lesz erősen égetve ezáltal, és áthalad még közben oda-vissza ilyen Gandanta zónákon, stb. Tehát, hogy egy ilyen nagyon kényes kis ponton lesz, úgyhogy az meg általánosságban véve az már július 20-tól fölfelé, illetve augusztus elején tud nekünk közlekedésben, tömegkommunikációban, mobiltelefonnal, laptoppal, internetkommunikációval mindenféle problémákat és kihívásokat adni. Úgyhogy ehhez sok-sok türelem kell. Dolgoknak a megbeszélése, megtárgyalása, újra tervezése, az sem olyan nagyon egyszerű, amikor a Merkur ilyen állapotban van. Jó, úgyhogy egy picit türelem kell ezekhez a hetekhez, ami egyébként nagyon jó, hogy a Mars és a Jupiter együtt a Rohiniben, az egy hatalmas felhajtó erőt ad. Ugye Rohini, ő a táplálékoknak a lelki oka és a bennük lévő nedvdúság és az élet, a folyadék tartalom. És amikor ide a Mars belép a Jupiter mellé, ide a Rohinibe, akkor az azt jelenti, hogy gyakorlatilag bármi, amilyen kreatív ötletünk van, legyen szó művészetről vagy vállalkozásról, ami mi bele tudunk rakni egy nagyon-nagyon szuper kreatív teremtőerőt, és egy ilyen hirtelen szárba szökkenést tapasztalhatunk. Tehát, hogy meg lesz táplálva a mi vállalkozásunk, a mi ötletünk, a mi kreativitásunk, akár az utazásunk, vagy bármi, amit mi szeretnénk csinálni. Jó, úgyhogy azt gondolom, hogy a július hónapban, amíg még a rák energiái is érvényesülnek, addig még a következő hetekben érdemes tök jól pihenni, meg családi pihenni, és aztán mondjuk július második felétől, különösen az augusztus hónapban, ott már a kicsit bizonytalanabb politikai berendezkedésű, konfliktusokra hajlamos országokban már mondjuk azért nem terveznék nyaralást, ilyen régiókba, hogy senkit ne érjen meglepetés, mert ugye általában ezek mellé, a csillagképek mellé nincsenek odaírva az országok. És akkor egyébként azt fogjuk látni, hogy szeptember elején lesz egy új hold, és utána a szeptemberi új holdtól nagyjából november vége, december elejéig egy viszonylag kiegyensúlyozott, megszokott időszaknak nézünk elébe. Ugye most már az évnek javában a fogyatkozó felébe vagyunk, de ezt még nem fogjuk érezni, csak majd augusztus végén, amikor hirtelen már este 7-kor sötét lesz,
és lemegy a nap, és nagyon hirtelen vissza kell állnunk a nyári meleg mellett az őszi hangulatra és az őszi időszakra, de ez még messze van, úgyhogy ebből még most nem kell, hogy kivegyük a részünket, most még néhány hétig itt élvezhetjük az életet. Szintén fontos, és még megjegyezném, hogy itt a nyár folyamán a retrográd bolygóknak a hulláma elkezdődött. Kezdődött ez most a Szaturnusszal, aki a Purva Badrában fordult meg, és őnek itt egy nagyon fontos témája az, hogy valamilyen áldozatot hozzunk, vagy lemondást végezzünk, és hogy olyan áldozatot hozzunk meg olyan dolgokért, amit esetleg korábban elmulasztottunk, vagy nem tettünk meg, és emiatt nem értünk el sikert. És hogyha ezt megtesszük, akkor az mind a lelki fejlődésünknek, mind pedig az anyagi céljainknak valószínűleg most nagyon kedvező lesz, mert hogy a retrográd bolygók amúgy amellett, hogy van olykor némi káros hatásuk, azért azt is segítik, hogy egy ilyen visszajátszás jelleggel megugorjuk a korábban meg nem ugrott feladatainkat. És természetesen ezekben a napokban fordul a Neptunusz, ami itt július elején különösen az óceáni régiókban tájfunokat, illetve ciklonokat, erős viharos időrejárási jelenségeket okozhat, ilyen köthöz hasonló párás jelenségeket az arra jellemző országokban. És hát mondjuk, hogyha valakinek például különböző altatókkal, nyugtatókkal, alkohollal és ilyen szerekkel van dolga az életében, akkor kifejezetten az ilyen fordulóinál a Neptunusznak lehetőleg legyen óvatos, mert nem biztos, hogy ennek a dolognak annyira jó vége lesz, úgyhogy erre érdemes igazából odafigyelni. Jó, úgyhogy nagyjából ez az, ami ránk vár itt ebben az időszakban, és remélem, hogy ez hasznotokra válik. Próbálok majd augusztus végén is, illetve a következő hetekben jelezni még mindenfélét nektek, illetve hogyha vannak kérdéseitek, akkor nyugodtan tegyétek fel, el is próbálok válaszolni. Ugye nem olyan egyszerű, hogy mindig a világ egészére egyfajta előrejelzést tegyünk, hiszen minden országban más a klíma, mások az erőviszonyok, de van néhány ilyen általános hullám, amire fel lehet ülni, amit nekünk az asztrológiai képlet mutat, úgyhogy ez az, ami igazából fontos most nekünk, és innen folytatjuk. Sziasztok!